1852. Az amerikai vadnyugat vadregényes vidékein, ahol a naplemente vörösre festi a poros tájat, és minden sarkon veszély leselkedik. Egy olyan világban járunk, ahol a törvények és a törvényen kívüliek között hajszál vékony a határvonal. A helyi emberek mindennapjait a serifek és a banditák közötti könnyörtelen konfliktusok árnyékolják be, miközben a közösség tagjai próbálják megőrizni becsületüket és életüket ebben az ellenséges világban. Ez a vidék egy olyan történetet mesél el, ahol minden egyes pillanatban döntenünk kell. A becsület, vagy a túlélés, a barátság, vagy az árulás, a törvény, vagy az anarchia. Fedezd fel a vadnyugat igazi arcát, ahol legendák születnek, és ahol az álmok porrá omlanak a fegyverek zajában. Az orvosok, akik a sebesülteket és betegeket gyógyítják, az életért folytatott küzdelem igazi harcosai. Egyetlen csepp gyógyszer, egy pontosan elvégzett műtét, és a halál sötét árnyéka elhúzódik. Legalábbis egy időre. A távoli vidékre vezető vasútvonalak építését lelkes, de gyakran kétségbeesett vasutasok végzik, akik tudják, hogy a símpárak összekötik a világokat, és új korszakot nyitnak a vadnyugaton. A kovácsok tűzforró műhelyeikben formálják a jövőt, miközben az asztalosok deszkából és szögekből építenek otthonokat és szalonokat, ahol az emberek összegyűlhetnek, megosztva örömöket és bánatukat. Az indiánok, a vidék ősi lakói, akik a természet és a harc mesterei, csendesen félik az idegenek világát, miközben saját hagyományaikat védelmezik. A lovászok, akik éjt-nappal letéve edzik a lovakat, a vadnyugat igazi hősei, hiszen nélkülük a vadon szabadságát senki sem tudná megzabolázni. A vadnyugati szalonokban a szalonosok rendet és menedéket kínálnak a megfáradt utazóknak és helyieknek, ahol az ital és a zongora dallamai egy pillanatra felettetik a világ zordságát. A vadnyugati folyók és tavak partjain a halászok és a horgászok csendesen végzik mindennapi munkájukat, tudván, hogy a természet kincsei jelentik a megélhetést egy olyan világban, ahol minden falatért meg kell küzdeni. Az ő kezükből kerül az asztalokra a friss zsákmány, amely erőt ad a küzdelmekhez és a zord mindennapokhoz. A vadászok az erdő mélyén járva biztosítják a közösség számára a friss fadat, mely erőt ad a zord mindennapokhoz. A növénytermesztők, akik a kietlen földet művelik, az élet alapjait teremtik meg, hiszen termésük biztosítja a közösség túlélését. Minden mag, minden növény egy újabb reménysugár ebben a kíméletlen világban. A dohányosok, akik a földekből aratják a dohánylevelet, a vadnyugat egy sajátos ízét és nyugalmát hozzák el, hiszen minden szál cigaretta egy pillanatnyi békét kínál. A borbélyok, akik pengéjük éles illével simítják le férfiak arcát, nem csupán fodrászok, hanem bizalmasok is, akik minden titkot ismernek. Ők azok, akik egy rövid időre megállítják az időt, és némi nyugalmat hoznak az állandó rohanásban.
miközben beszélgetéseikben a város minden híre és pletkája összefonódik. A fegyverboltosok a vadnyugat igazi kereskedői. Azok, akik élet és halál közötti döntést adják el minden nap. Puskák, revolverek és lőszerek sorakoznak a polcokon. Mindegyikük egy újabb eszköz a túléléshez, vagy éppen a végzethez. Náluk mindenki megtalálja azt a fegyvert, amely sorsdöntő lehet egy következő összecsapásban. Redwood Roleplay. A múlt soha nem volt még ennyire élő.